halottak napja Bécsben. Befonnak egyszer téged is, valami pompás koszorúba, idegen lesz majd és hideg minden akár a Bécsi utca, elgurulsz, mint egy villamos, utána felgörbül a vágány, kutyatej, páfrány tör át a járdán, kitérdekel, hogy erre jártál. Oszlopnak vetett háttal hallgattam az Ágoston rendiek, fehér templomában hallgattam a requiemet, Mert a legárvább, akinek még halottai sincsenek. Bora ecet, könnye torma, gyertyájának is csak korma, áldogálhat egymagában kezében egy szálvirággal, mert a legárvább, akinek még halottai sincsenek. Mondják, hogy életidő tombolt, Összeért a temetős a mennybolt, vízszintben állt, ösvényel az árok, egymás se látták a gyászhúszárok, toccsanta, térdik, tövik, derékik, senki se látta, mégis beszélik, és a sírok is, mint a leláncolt bárkák, táncoló farukat fölle földobálták, volt minden egérjük gurgulázó korsó, és hogy elúszott volna akkor a koporsó. Dunából tengerbe ki az óceánra, Dunából tengerbe ki az óceánra, úszik a koporsó, zene a vitorla, úszik a koporsó, zene a vitorla. Menjen innen kis vörös gömböc, rugott felé a fitos kis kóristalány, és Wolfgang Amadeus Mozart a megszégyenítéstől még vörösebben kiódalgott az öltözőből. A gnédige frau nem győzte várni, a kocsi nem sokára visszajön, hajolt földig a csepportás, és Wolfgang Amadeus Mozart kilépett az utcára, föltekintett a csillagokra, a csillagok épp akkor kezdtek fürödni a fölérkezett muzsikában, és Wolfgang Amadeus Mozart megtörülgette a homlokát, és nekivágott gyalog. Dunából tengerbe, ki az óceára, úszik a koporsó zene a vitorla. Mit szólhat Isten, amikor heréltek zengik az ő dicsőségi? Csupa semleges hang, neutrum, neutrum, neutrum. Mondják, sőt írja az Istoár de la Musique, Enciclopédi de la Pléade, egyébként Kolozsvárotta, Vasile Alexandri 10 szám alatt lakó, doktor Schuller Rudi barátom, bárkinek, aki franciául nem érteni, szívesen magyarra, németre vagy románra fordítja azt a részt, hogy a nagy utazók Le Grand voyageur állítása szerint a legisten háta mögötti, le plus civilizációk benszülöttei, akik a szomszédos törzs tantamja iránt is teljesen közömbösek valának, egyedül Mozart zenéje hallatán kezdték hegyezni a fülük. Fehér templomokba fehér imádságot helyregő rejtem, Fekete templomba fekete imád, helyregő rejtem, fehér templomokba fekete imát helyregő rejtem, fekete templomba fehér imádságot, helyregő rejtem, azt is megadhatja az a nagy úristen. Gágogó lúdakkal, hápogó récékkel, tetves csirkékkel, varasmalacsal egy közös tenyérni udvarról, alkoholmámorba fogant koszos kiskölykök serege bámul, a hangnál sebesebben tova ívelő gépek egére. Száj le világ, Állj meg, világ, soha se érünk utol. Oszlopnak vetett háttal hallgattam az ágoston rendiek, fehér emeszer templomában hallgattam a rekülyemet, Dies íré, Dies illa, szórhat szikrát a favilla, festve a szempilla, megásni, tűz, elföldelni, megásni, tűz, elföldelni, megásni, tűz, elföldelni. Az a nap, ha mégis eljő, lobot vet égen a felhő, lábon lángol minden erdő. Tüzet immár sokat láttunk. Égő várost is csodáltunk, poklok poklára is szálltunk, megásni, tűz, elföldelni, megásni, tűz, elföldelni, megásni, tűz, elföldelni, csak a bíró késett eddig. Bűn, bűn alól új bűnt vedlik, s nem tudhatjuk, vajon meddig tartatunk ítélet nélkül, s mit bűnhöttünk, azt is végül nem róják-e vissza védkül? Megásni, tűz, elföldelni, megásni, tűz, elföldelni, megásni, tűz, elföldelni. Lám a kétség belén dobban. Hihetünk-e vajon abban, mi sem marad megtorlatlan? 1944. június másodikán án Nagyvárat szőnyegbombázásakor egy anyának négy szép gyermeke maradt a romok alatt. Kettő, négy Hat-nyolc éves korukban ölték meg őket, mondja el minden esztendőbe a feleségem, amikor idáig ér a naptár igazítással. Ez az ő verse. Poklot miattuk kireszked. Aki győzött, aki vesztett, bűn a vég és bűn a kezdet. Kezdem megszokni, hogy a kéz nehezen moccan kézfogásra elmarad vidám parolája, s a tekintet semmiben néz. Még szelidnek indul a szó, de már a mondat enyhén karcos, és sejteti a riadót, mert minnyájunkra annyi bajt hoz. Jó volna kezet rázni ismét, s a vállat átölelni testvér, mielőtt bután elnemesnék, mielőtt bután elnemesnél. Én királyom, nagy királyom, ki születtél Kolozsváron, Gyertyámat most érted gyújtom, szálvirágom néked nyújtom. Menj be, spokolba szószóló, légy érettünk közben járó. Főséges uram, kent, hogy a férközése volna közelébe, kérje meg odafent, hogy vetne már véget a nagy protokolnak, dolgaink romolnak, és bizony, hogy a véget, s lenne védelmünkre, hogy ne kéne nyelvünk féltünkbe lenyelnünk, s önnön szégyenünkre. Küküllő angara, Maros Mississippi, küküllő angara, Maros Mississippi, hazamegyek haza, már maga se hiszi, hazamegyek haza, már maga se hiszi. Szóródik, folyton porlódik, él pedig folyton porlódik, Szabófalvától San Franciscoig, Szabófalvától San Franciscoig. Uram, ki vagy, és ki mégse vagy, magunkra azért mégse hagy, ajtódon félve kaparász, kis szárnyával a kis fohász, gyermeki hangon gügyöget, dicsértessék a te neved. Aj, miféle népek volnánk. Szégyentől miért ég az orcánk, mivel vétettünk mi többet, mint akár a legkülönbek. Vénzsidók ószövetségi nyelvével kéne most élni, de hallgatunk, senki sem mer feleselni az Istennel. Verjed, Bartók, verd a dobot, frakkot szárnya, tüzet fogott ég a kunyhó, ropoganát, tüzet fogott ég a világ. 38 éves voltam, amikor Kristina, a majdnem hogy mesztelen szép stájér lány egy pohár viszkire hívott engem az ingestrasszé sarkán. Szegény vagyok, szívecském és idegen. Machnitz mondta, halottak napja van. Megittunk aztán kétszer két felet. A Zsuzsanna, egy szép német leány, Bécsben lakik, Tiefengráv utcáján. Was für ein Gedicht? Fír hunderte át. Piros rózsa tündöklik orcáján, szép kalár is tetszik az ajakán, kit sok vitéz kívánt, szép voltál, csodálván, de csak heába szeretik sokan. Lennék ma néked ingyen a zsuzsannád, de gyász a gyász, halottak napja van. Többet szólnom dolgunkról nem szükség, csókot adott, kedvesen, cuppanósat, és intett, elég, ha két silinget hagyok a ruhatárnál. Hallgattam hát, oszlopnak vetett háttal az ágoston rendiek fehéremeselt templomában hallgattam a requiemet. Volt egy kevéske földünk, kertünk, Isten előtt se térdepertünk. Ügyjel, bajjal, de megvalánk. Panaszra nem nyílott a szánk, fohászra is inkább szokás s hogy őrizne meg a kaszástól. Rólam is majd emlékezzél, megvizült hátamon az ing, mint a bújdosó kosút Lajosé, mikor a törökhöz folyamodott, megvizült hátamon az ing, olyan egy beszédet vágtam ki én is, Rossz lábam a kapunyílásba vetve, nehogy becsaphassa az orrom előtt, mert akkor oda az egész virrasztás. Égen volt még a hajnalcsillag, amikor odaültem a kapujába, nehogy elszalasszam ma is. Megvizült hátamon az ing, akár a szegény kosút Lajosén. Félkezem a kapu kilincsen, a másikkal botomat szorongattam, mint a torkomat, a visszanyert szavak. Finomnak kellett lennem, különben nem érek célt, s ott a kicsi rossz szénám, akárcsak a tavaly a kicsi rossz szénám, amit a tagútba kaszáltam, a tagútba s harmadába, amit régebben nagy idő elleni harangozás fejébe a mindenháztól kiáró kupabúza mellé ingyen jussolt a falutól a harangozó. Megvízült hátamon az ing, amíg kértem a mérnök urat, adna egy fogatot. Arat a nép, mindenki a mezőn áll az iga, ingyen eszik a ló. Közérdek is, hogy ez a kicsi rossz szén a födél alá kerüljön. A harmada csak az enyém, a harmada majd meglátjuk hogy délfelé. Héte hé, héte hé, hé, te, hé! felém a szót úgy délfelé, hogy suhant volna válaszul a bot, de akkor oda a cél, a kicsi rossz szénám, héte hé! Csavarni lehetett volna az inget a hátamon, mint a szegény bújdosó kosút lajosén. Ott égje el a tűz, vagy ott rothadjon ítéletnapig. És már nem is a lába, a botja hozza, az én hetvenen túli földi alázott édesapámat. Róla is majd emlékezzél, aki ér a földre jöttél, Jézus, meg ne feledkezzél. Adjad, hogy jó véget érjen. De szándékod felül kérdezd meg, mielőtt harsonáid megfúvatnád. Rikító részpetúniák szírmain gyémánt harmat, fürdőző pufók angyalok tomporára rápal a karnagy, Mise és mese eltrillázgat a szoprán, és földön túli édeni nyugalmat balzsamoz rám. Párától glóriás, puliszka óriás, susog a tej, surrog a tej, csobog a tej, a bársonyos, az édes. Csak ennyi kell, csak enni kell, csak ennyi kell az esti üdvösséghez. Mise és mese köcsögük, Cserépfazakak messzi beszéde halszik, kérőző, kedves bivajokra gondol a tej, s megalszik. Tu est va pály ráj, de dinkoló de mátká múmi. Te vagy a láng, a szótalan, az áldott anyaméhen túli, világvégét érintő angyalok szárnyaitól szoktál kigyúrni. Ó, itt maradnom, adj erőt, örökre itt legyek megáldott, hol sötéten enyésznek el gyilkos hiába valóságok nem tudhatja század se szem, oly mélyre nem lát olyan távol, hová fészkemre menekít egy tűzpillangó a halálból. Befonnak egyszer téged is, valami pompás koszorúba, idegen lesz majd és hideg minden akár a Bécsi utca, vidig Lokkenéren, sárfer Loren, felejtett hamar minden örömöt. Akarva, nem akarva, itt meg kell állanunk. Valami eltakarta a vezérlő csillagunk, pedig sehol egy felhő, nincs egy tenyérnyi folt, más csillag sincs, ha feljő, egymaga lesz a hold. Ormok és tornyok dőlnek egymásra hangtalan, minden ránca a földnek kisímul boldogan. Ki elkezdett, bevégez, nincs gondunk ezután talpunk alatt a csöndes, gömbölyű óceán. Ahogy a harangok a harangszót, felejtem hamar minden örömöm. Bort ide, angyalkák, az ajtóm elébe. Világból válni akarok, szabadok közé szállni. Utána már semmi sem következhet, csak a lebegés, olyan szegényen, akár egy hidrogén atom de megkísérthet még a félsz, ha netán eszükbe jutna elvenni az egyetlen megmaradt elektronunkat is. Így legalább megvolna még a remény a 10-20 milliárd évnyi jövendőbe vethető hit a föltámadásra, vagy valami ahhoz hasonlóra.